A kiskondás. Hol volt, hol nem volt, az óperenciás tengeren túl, az üveghegyeken innen, volt egyszer egy szegény asszony. Volt annak egy fia. Malacot őrzött volna, ha őrzötte volna, mert csak kár csinált mindenütt. Nem tudták hasznát venni, nem vált be kondásnak sem. Hiába próbált vele az anyja akármit, mindegy volt annak. Hát ez a tedlene ronstkondás gyerek meghallotta egyszer, hogy a király annak adja a lányát, aki úgy el tud bújni, hogy az ő lánya nem találja meg. Na, no, kis kondás, mondta magában, most mutasd meg, kiszült. Sokat nyerhetsz egy kis ügyességgel. Felisszed előszködött, kért egy tarisznya hamuba sült pogácsát, nyakába kanyarította a cifra szűrét, avval elindult. Ment, mendegélt, árkon, bokron, hegyen, völgyön keresztül, hol erdőben, hol síkföldön. A pogácsa is fogytán volt már, de csak nem talált még a király kastélyára. Megy megint egy álló hétig, már az utolsó pogácsát is megette, de még semmit sem lát. Szomjas is volt már, olyan volt a nyelve a nagy szárasságtól, mint a felvert galuska. Mi csináljak már? Éhen veszek? Ha ezt tudom, el se indultam volna. Ahogy megy, nagy sokára talál egy kutat. A vájón ül két fehér galamb. Oda megy. Na, két fehér galamb, én most titeket megeszlek, mert majd meghalok ilyen. Azt mondja a két fehér galamb. Ne egyél meg, kiskondás. Inkább húzzál nekünk egy veder vizet, szomjasak vagyunk nagyon. Jótét helyébe jót várj. Úgy rimánkodott neki a két galamb, hogy nem ette meg őket. Oda ment a kút kávájához, húzott nekik egy vederrel, aztán maga is jól a jó hideg vízzel. Avval ment tovább. Hát szomjas már nem volna, de a hasa az morgott, mint egy láncos kutya. Amint épp egy nagy pusztaságban vándorolt, talál megint valakit, egy sántarókát. No, sántaróka, akármi legyek, ha téged meg nem eszlek. Könyörgött a sántaróka is, hogy ne egye meg, a kisfiának visz éppen egy kis ennivalót. Jótét helybe jót, jót vári, kiskondás. Majd segíthetek én még te rajtad. A kiskondásnak már düllett a szeme a nagy éjségtől, de nem bántotta. Gondolta, hogy majd visszafizeti az még az ő jóságát. Csetlik, botlik a kiskondás. Szántáson, vetésen, tarlón, parlagon vitt az útja. Összekotorázta már az utolsó morzsát is a tarisznyából, azt is megette. De mi volt az annak az éhes hasnak? Jobbra dőlt, balra dőlt, már azt hitte, sosem ér oda, ahová akar. Útjában akkor messziről meglátott egy nagy tavat. Ő bizony megnézi, hát ha lesz ott valaki, valami. Lemegy a partjára, hát ott látja, hogy a víz szélében vergődik egy kis hal. Oda kap nagy muhón, felveszi a vízből a kis halat, de az azt mondja neki. Ne egyél meg, kiskondás, megszolgálhatom én még a te jóságodat. Nézte a halat sokáig a kiskondás. Szép volt nagyon, a pénze csak úgy ragyogott, ahogy rásütött a nap. Megsajnálta és visszatette a vízbe. Uncud dolog az éjség, nyomon követi az embert. A kiskondás bánta már, hogy útra kelt, de már mindegy. Ha ég föld összeszakad is, ő már nem fordul vissza. Ment, ment tovább. Hát megint talál egy kutat vájúval, a vájunk két fehér galambot. No, már nem tesztek bolondá. Nem nézek már se Isten, se embert, megeszlek benneteket. Rimánkodott a két fehér galamb, hogy csak most az egyszer ne egye meg őket, majd megszolgálják még a jóságát. Ugyan, csak ki akartok rajtam fogni. Én meg, mint a bolond, hallgatok rátok. De az bezzeg nem látjátok, hogy már felfordulok éhen. Meg akarta fogni a galambokat, de azok rimánkodtak, esedeztek neki. Utoljára aztán mégsem bántotta őket. Húzott nekik egy vödör vizet, nyelt ő is egy nagyot a vederből, avval tovább ment. De már igazán azt hitte, hogy nem ér oda. Ebbe az éjségbe el kell pusztulni. Már maga sem tudta mióta, csak azt tudta, hogy nagyon régen úton van már. Beletörődött a sorsába, most már káresz kuresz, ahogy lesz, úgy lesz. Nagy sokára mégis elért a kastélyhoz. A kapuban ott állt a király. A kiskondás illendően oda köszönt neki, s a király el is fogadta. Hát hol jársz erre, te kiskondás, ahol még a madár se jár? Mi keresni valód van itt? Elsorolja aztán a kiskondás, mi végről jár ő erre. Bizony nagyon is ide igyekezett, mert azt hallotta, hogy a király annak adja a lányát, aki el tud bújni előle. Megpróbálkozik ő is, hát ha lenne valami sikere a vállalkozásának. Jól van, fiam, jól van, mondta a király. De látod-e, itt van 99 emberfej a karón, te leszel a századik, ha nem tudsz elbújni. A kiskondásba nem szakadt bele a madzak, csak azt mondta, majd lesz valahogy. Bementek a házba. A kiskondás először is azzal állt elő, hogy bizony ő már nagyon éhes, vessenek neki egy kis maradékot. Adtak neki annyit, amennyi belefért. Másnap, ahogy felkelt, megy be hozzá a király, hogy bújjék már el, még a lánya föl nem kell, mert ha fölkelt, nem igen tud előle elbújni. Kászálódik a kiskondás, kászálódik. Egyszer csak ott látja az első két fehér galambot. Kinyitja az ablakot, azok azt mondják. Gyere, rögtön elviszünk! A kiskondás nem húzódott soká, rájuk bízta magát, azok meg úsgyi, mentek vele, mint a szél, egyenest a nap mögé. Felkészült a király kisasszony is. Lement a kertbe, leszakította a legszebb rózsát, perdült egyet a sarkán, és így kiáltott: Gyere, elég kiskondás, ott vagy a napháta megett! Hí, ette a méreg a kiskondást, megfélt is? De mit csináljon? Kibújt a napháta mögül, és ment egyenesen a konyhába. Megvirratta másnap. Fel kell a kiskondás. Ránéz az ablakra. A róka már ott ágaskodott, most az várta. Felkészül hirtelen, nyitja ki az ablakot, megy el a rókával. A róka levitte őt hétszer olyan mére a föld alá, amilyen mére ásni lehet. Kimegy a király kisasszony a kertbe, leszakítja a legszebb rózsát, spördül egyet a sarkán. Gyere elé, kiskondás, a föld hét mélységéből! Mit volt tenni? A kiskondás előbújt onnan is. Harmad nap a kishalhoz ment el a tóba. Az levitte a tó egyik szegletébe. «Ide már nem ér el a szeme világa, itt találjon meg!» De a király kisasszony, ahogy lement a kertbe, leszakajtotta a legszebb rózsát, perdült egyet a sarkán, s mindjárt hívta a kiskondást a tó fenekéről. «Hát, végem van, az van, már az enyém a századik karó!» mondogatta a kiskondás. «Már ha háromszor megtalált, negyedszerre nem tudok én úgy elbújni, hogy rám ne akadjon!» Lefeküdt, hogy majd elalszik, kipiheni magát, de nem bírtám sem aludni, sem pihenni. Csak hánykolódott, veckelődött. Másnap virradóra ott lát az ablakán két fehér galambot. Azok, ahogy őt meglátták, az egyik mindjárt elszállt, a másik ott maradt. Bereszti a galambot. A galamb azt mondja neki. Gyere, sebesen! Változzál át egy szép rózsává, én is azzá változom. Úgy is lett. A kertben már délelőtre minden bimbó gyönyörűen kifes lett. Itt is, ott is szebbnél szebb virágok virítottak. Lejön a király kisasszony, keresi a legszebb rózsát, hát kettőt egyformának talál. Leszakítja mind a kettőt és a keblére tűzi. Perdült egyet a sarkán, de már nem látta a kiskondást. Perdül még egyet, akkor sem látja. Na, apám, nem látom a kiskondást. Úgy elbújt, hogy nem találok rá. Tehogy nem, tehogy nem, perdőj még egyet a sarkadon, hát ha meglátod. Perdült a lány harmadszor is, de perdülhetett volna akárhányat, hányat sem találta volna meg a kiskondást. Akkor a lány az egyik rózsagalamb formájában elszállt, a másik meg a kiskondássá változott. A királylány csak nézett, hogy maga előtt látta a kiskondást. Akkor a kiskondás magához ölelte a lányt. Szívem szép szerelme, én a tied, te az enyém. Ású kapa válasszon el egymástól. Megölelték, megcsókolták egymást. A kiskondásból még hétszer teszebb legény vált. Olyanok voltak ott egymás mellett, mint a bokrétába kötözött virág. Aztán lagzit tartottak, boldogok lettek. A kiskondásból olyan finom ember lett akár a párja. A lányból meg olyan dolgos, szép asszony, amilyen a kiskondásnak kellett. Még most is élnek, ha meg nem haltak.